Mit kötekedel te én velem, mondjad? Igen, igen, mondjad csak. Majd adok én neked a nagy szádnak. Igen, igen, igen. Nem fogunk kötekedni, ugye? Nem kötekedünk. Te. És akkor nézem, még összehúzza az órát, összehúzza. Hát megőrít ez a nyúlbunda helyet. Csácsáratyá. Zizibunda. Zizibunda. Zizmó. Zuzmó. Igen. Igen. Igen, te vagy a legnagyobb szájú lány, igen, itten. Hogy a székbe ellöködött magad, öreg, hát ez nem semmi. Bizony. Na, most mondjál még valamit. Igen, tessék beszélgetni. 4,5 hónapos nagy lány, ugye? Na, bizony. Mindjárt 5 hónapos leszel, öregem. Telik az idő. Bizony, még most bújtál ki. Nagy sietséggel. Igen, nagy sietségbe. Nem tudom, miért siettél annyira kifele. Mit akartál látni? Ugye minket? Igen, ugye minket akartál látni? Igen, jó társaság, tudod. Nem semmi azért, de hát